Here we are. Welcome to today's event, Universal Presence with our activations and alignments. We are living energetically aware, and this is our first event working with these activations and alignments. Welcome everyone, and thank you for being here. Köszöntünk mindenkit a mai ajándék alkalmon az egyetemes jelenlét címmel aktiválások és összehangolásokban lesz részünk. So, let's say hello. If you would put your name in the chat box and where you're from, it's always nice to see who's here. Akik az élőadásban vesznek részt, kérjük, hogy írjátok oda a neveteket, és hogy honnan kapcsolódtok. És azt is, hogy milyen alkalomból köszöntitek egymást is. Dan is here, and Aralanda, and Josefina, Cecilia, Valeria, Liliana, Gabriella, Jim, Camelia. Oh, there's so many wonderful. I think there are about 1,200 people who signed up for this event today. Nagyon sokan vagyunk, több mint 1200-an iratkoztak fel a mai alkalmunkra. And here you are from all over the world. És a világ minden tájáról itt vagytok We are tehát. family of humanity. Thank you for being here today. Az emberiség nagy családjaként vagyunk itt, és köszönet ezért nektek is. So, I'll do some quick introductions. We have an hour together and we have much to do in that time. Egy kis bevezetést szeretnék először mondani, körülbelül 1 óránk lesz így együtt. And I'm smiling because I have the chat box right here in front of me and I'm recognizing names and where you're from. It's so wonderful. Big group hugs as always. Azért mosolygok, mert látom közben a neveket, és többeteket ugye ismernek már. Nagy csoportos ölelés mindenkinek. And here we are the day before Mother's Day. A mai alkalmunk pont egy nappal az anyák napja előtt van. And 3 days before we have Uranus entering into Taurus, big cycle changes, exciting cycle changes. 3 nappal pedig azelőtt, hogy az Uránusz belépne a Bikába, ami egy nagyon nagy változásokkal teli ciklus lesz minden bizonnyal. And with each one of you, as I see your names and where you're from, the energies, everything is just building. What a beautiful coherence we're making right away. És már is az energiák változnak, már is építjük a koherenciát. This is very important because with your universal presence, we are agreeing to incarnate even more than we have already. Ez nagyon fontos, hiszen az egyetemes jelenléttel még inkább azt választjuk, hogy egyre többet inkarnálunk abból, akik vagyunk. I have, you know me, I get emotional here. I have tears of happiness because what I see is possible for us now in our physical bodies here on this plane is so powerful. Azért könnyesek egy kicsit a szemeim, mivel látom azt valóságosan, hogy ezen a bolygón sokkal inkább képesek vagyunk most a testünkben megtartani ezeket az energiákat, amire már nagyon régóta készülünk. Felfelé spirálban haladunk, a belső főnix energiánkkal dolgozva. Where your universal presence is ready to come all the way through the physical body to the planet in a new way. És most elérkeztünk oda, hogy ezen a bolygón az egyetemes jelenlétünk be tud lépni. Okay. I'm already feeling all this energy of infinite love and I'm already seeing the patterns. But let me just stay clear. I knew this was going to happen because it's so strong. Már is látom az energia mintákat, nagyon erősek az energiák, tudtam, hogy ez így lesz. Percibiendo la energía y los patrones de todos ustedes. Yo sabía que esto iba a pasar, porque la energía es tan fuerte. See, it is happening because we all are so strong and this is really good.
Ez ugye azért történik, mert mi magunk is nagyon erősek vagyunk, és ez így nagyon jó rendben is van. Eso es muy bueno. I have to just say, Sharon had said here that she was eating a big green salad at supper and thought of me. Azért nevetek, mert Sharon azt írja, hogy egy nagy zöld salátát evett vacsorára, és rám gondolt közben. Many of you know I've just celebrated 3 years of choosing to nourish myself as in vegan ways with all plant-based, and I encourage you to eat as much plant-based as you can to take care of your beautiful bodies. Többen tudhatjátok, hogy épp mostanában ünnepeltem meg a 3. évfordulóját annak, hogy vegánná váltam, növényi alapú ételeket fogyasztva, és titeket is arra bátorítalak, hogy minél több növény alapú ételt vegyetek magatokhoz, a szépséges testeteket így tápláljátok. Hadd mutassam be először nektek Gracielát, aki éppen most tolmácsol. Graciela is here for many reasons, but for this event, ő nagyon sokféle okból van velünk, de most ezen az alkalmon. She translate through the chat box, and she's here in case Barbara goes to another time and space coordinate. Ő szokás szerint a chatbox fordításokban segítkezik, plusz akkor, amikor Barbarának mondjuk elszáll az internet kapcsolata, és egy másik helyre kerül közben, ami éppen ez történt az előbb is. Admira la flexibilidad de Bárbara. And your readiness, Graciela, because we said, Graciela, you're translating, and she said, okay, me, okay. És csodáljuk a te készenlétben állásodat is, Graciela, hogy beugrottál. Köszönjük az egyetemes jelenlétedet. Then let's give gratitude. Andrea is here. Hola, Andrea. Köszöntjük közben Andreát is. Andrea, que también está aquí. Hola, Peggy. Hola a todos. Feliz de estar con ustedes. Otro seminario más. Otra experiencia más. Hello everyone. She's very happy to be here. Én is nagyon örülök, hogy veletek lehetek megint. Yes, thank you so much, Andrea. Lovely to have your universal presence here. A te egyetemes jelenlétednek is nagyon örülünk, Andrea. Tu presencia universal aquí. And then there she is, Barbara. Welcome, Barbara. Glad you're back. Barbara pedig visszatért közben az éterből. I'm sorry. In the worst moment. A lehető legrosszabb időben történt, hogy elszállt a kapcsolat. Hola Peggy. So good to be here. Muy bueno estar aquí. Gracias, siempre. Y gracias a todos. Gracias a todos. We make a good team. I am so grateful. Nagyon jó csapatot alkotunk így együtt, aminek én nagyon örülök. And also let's say, you don't see Michael here, but let's say thank you to Michael, and thank you to Kathy, and thank you to David. És akiket nem láttuk a képernyőn, de ugyanígy velünk vannak, köszöntjük Michaelt, Davidet és Katit is. And I continue to see your names and you all saying hello. It's wonderful. Thank you so much. És látom, hogy továbbra is köszöntitek egymást is. I have one more thank you to Stephen. Még egy köszönetmondással tartozom Stephennek. And then I would also like to welcome those of you who may be watching us on Facebook. We've actually gone live on Facebook today too. És azokat is külön köszöntöm, akik talán a Facebookon néztek bennünket, hiszen első alkalommal ott is élő adásban vagyunk. And on Facebook, and I'm here. Does this mean that I'm doing a tri-location? Úgy tűnik, hogy most egyszerre vagyok 3 helyen. Facebookon, itt a Zoomon, és hát helyileg pedig, ahol éppen ott vagyok. I am so happy to see you all here. I see Edgar from Venezuela. Let me just show you. Hadd mutassam meg ezt. Acá veo a Edgar de Venezuela y les quiero mostrar algo. There's so many of you I've met when I've been out there in the world. You see this? This is from Venezuela. Látjátok, ez Venezuelából van. I never forget you all.
Nem felejtünk el titeket sosem. And I had this here, and I saw you're from Venezuela. Thank you so much for being here. Látom, hogy van itt Venezuelából is résztvevő, és I erről jutott said I wasn't going eszembe. to say names, but I start to see the people I know. Help me, Barbara, I need to focus. Nem bírom ki, hogy ne mondjak neveket. Veo a Michael Israel y no puedo evitarlo. Me pide que le ayude a enfocarse. And then I want to thank each one of you for being here, for saying yes to your universal presence. Even just doing today, we start to do some new alignments for the chemicals of enlightenment within us. Y gracias a ustedes por estar acá, solo por estar hoy ya empezamos a hacer algunas alineaciones con los químicos que están dentro de su cuerpo. And I have said this for years and years. Megvilágosodás vegyületei a testünkben vannak. Évek óta And we are mondom far more ezt. than the physical body and the chemical composition, but this is part of our grounding. Ez maga a földelésünknek a része. Pero esto es para un anclaje. And we've been doing a series of activations and alignments. We did the heart of the universal human. És több összehangolást és aktiválást végeztünk már el, például az egyetemes ember szívét. A moment. Yes, Edgar, when I held this up, light and love for Venezuela, for sure, for everyone all around the world, but I know, I'm aware of you all there. És igen, egy pillanatra még visszatérve szeretet és fényt küldünk Venezuelának. Mindannyiunk számára, de különösen most Venezuelának. And so let me just complete this, because there are also those of you that are brand new. Once we start to build an energy of coherence. És amikor elkezdjük, akik esetleg újak, hogy tudjátok ti is, energiát kezdünk elépíteni. Construimos una energía de coherencia. I'm going to do a little bit of talking. We have a little bit of a PowerPoint, and then we have energetic alignment to do today, or activations to do today. Egy pici ismertetőt tartok, majd lesz egy PowerPoint bemutatónk, utána pedig aktiválások következnek. As we start, some of you may already be having your energy respond. És amikor elkezdjük, talán már is az energiátok válaszol. Please know, all of your responses are according to your innate wisdom, that wisdom within you. És kérlek, hogy tudjátok, hogy minden egyes válaszotok saját veletek született bölcsesség szerint történnek. The way I work is I continue to make changes in my own life to be able to channel through specific resonance of service. És ez úgy működik, hogy folyamatosan változásokat érek el a saját életemben is, annak érdekében, hogy egy specifikus rezonanciát tudjak közvetíteni. És ennek ti válaszoltok saját belső bölcsességetek szerint, amely számotokra megfelelő. De mindannyian ti mondtok igent önmagatoknak. I love doing these activations and alignments. I am amazed at what we are co-creating together here. Nagyon szeretem ezeket az aktiválásokat és összehangolásokat végezni. Elképesztő, hogy mit tudunk ezzel létrehozni. És nagyon nagy regenerálódás időszakát éljük. Spiral in our evolution that is going to take us to that quantum leap. És elértük a saját evolúciónk egy olyan spirálját, amely a következő ugráshoz visz minket tovább. I see Sharon's here, Angelise, DJ is here, Yanette is here. Wonderful. So for those of you that are new, please know that this is something that we do in harmony together, and that your presence matters and your wisdom is how everything adjusts inside of you. Tehát az újak számára még egyszer minden ez egymással való harmóniában történik. És a saját bölcsességünk is az, ami összekapcsol bennünket. Ez egy nagy And there are those of you that are here in now time as we work together in this activation, and there are those of you that will be in another now time. És ugye sokan vagyunk most itt, akik a most időben végezzük az aktiválásokat, de vannak olyanok, akik egy másik most időben csatlakoznak.
De mindannyiótokat tisztellek az egyetemes jelenlétetek miatt. So I began to tell you that I started with this universal presence, and I thought it would be like the heart of the universal human or like the universal mind fusion. Amikor elkezdtem, azt gondoltam, hogy olyasmi lesz ez is, az egyetemes jelenlét, mint az egyetemes ember szíve, vagy az egyetemes elme fúziója. And as I began to go through the energies of the collective consciousness and to open up what I thought was a 4-part series. Y cuando empecé a mirar a través de ello y se abrió la conciencia colectiva, lo que vi fue una serie de 4 partes. Láttam, hogy ez 4 részből fog állni. Azt gondoltam, hogy ez a magenergia való munka lesz, de sokkal több rejlett ebben. I kept trying to condense it or kind of put it back, but it just kept opening up. Megpróbáltam kicsit visszatuszkolni, vagy ilyen kondenzáltabb formába önteni, de egyszerűen csak mindig újra megnyílt. To speak to the parts of our body that will bring forth the chemicals of enlightenment, the change in our consciousness we're ready for now. De elérkezett az idő kollektív értelemben is, hogy testünk bizonyos részeihez beszéljünk, amely aktiválhatja a megvilágosodás vegyületeit. És tudhatjátok azt is, hogy nagyon régi dolog már a spirális longer than that, but it was a while ago. Söprögetés nevű meditáció. And what I'm seeing is that we have now entered another place because we've done a lot of preparation, a lot of work, and at that time the spiral sweep was called accelerated evolution. De azóta elérkeztünk egy olyan helyre, egy bizonyos helyre, mivel elkészítettük ehhez a terepet, és abban az időben ezt felgyorsított evolúciónak neveztük. És tudhatjátok is, hogy ebben az állapotban vagyunk. So I decided I wanted to first read to you what I said we were going to do together today. Tehát először szeretném azt elolvasni, vagy felolvasni, hogy mi az, amit gondoltam, hogy fogunk ma csinálni. So the dynamics of universal presence is much different than anything I had expected, and I'm absolutely thrilled with it. Az egyetemes jelenlét dinamikája egészen más, mint amire számítottam, és teljesen bevonódtam bele. And if you see me get a little teary, it is a celebration to see what's possible for us now in our physical bodies, in our world. És azt látjátok, hogy picit könnyes a szemem, az igazából az ünneplés miatt van, mert látom azt, hogy mi lehetséges számunkra most itt, ebben a testben. So I said that we will activate the first of the new energy dynamics of universal presence. Tehát az egyetemes jelenlét első dinamikáját fogjuk nyitogatni. I have 9 patterns of Phoenix insights and inspirations for you for today. 9 mintával jöttem ma a Főnix meglátások We're going to look at a PowerPoint in just a few minutes, but we're going to work with the pons and we're also going to work with the spinal cord and the spine. Y también tengo unos patrones, un PowerPoint para ustedes, pero vamos a trabajar, is megnézzük majd, de utána az agytörzs részét képező híddal fogunk dolgozni, és a gerincoszloppal. Ez mindig a magasabb szintű értelmezésünkkel való munka is. Para poder mejorar nuestro conocimiento. But I also wrote in here, and this was definitely impressed, manifesting a life of profound peace and prosperity for ourselves. És azt is írtam, hogy ez a mélységes béke
de gran paz y prosperidad. És siker életének a manifestálása lesz számunkra, másokat is inspirálva arra, hogy ezt megismerhessék. És olyan volt, mintha sok-sok ajtó megnyílt volna, és láthatnám azt, hogy még milyen típusú munkák várnak ránk. A nagy kibontakozás eljött. Végre valahára a nagy kibontakozás eljött. And we're doing all of this right before Uranus goes into Taurus. És mindezt pedig akkor kezdjük el, mielőtt az Uránusz belép a Bikába. And I believe that we have learned a great deal since the last time this has happened. És úgy gondolom, hogy elég sokat megtanultunk azóta, hogy ez legutóbb megtörtént. And it really is the time to co-create the reality of your abundant, thriving life. És úgy gondolom, hogy ez egy olyan lehetőség, hogy valóságteremtessük közösen. But I did write here that it will take new ways of being present in who we are personally and collectively. You know that. Pero yo lo escribí acá que eso va a necesitar nuevas formas de estar presentes en quién eres a nivel personal y colectivo. So evolutionaries, the great evolution is here and you are part of it. Así que evolucionarios, la gran evolución está aquí y ustedes son parte de eso. And it gives me great pleasure. I've waited a long time to be able to use that phrase. The great evolution is finally here. Y a mí me gusta mucho porque esperé mucho tiempo para decir esa frase. Hiszen már régóta szerettem volna használni ezt a kifejezést. A nagy kibontakozás eljött. Y veo que alguien dice evolucionarios coherentes y conscientes. Koherens és tudatos evolúciós lények. Oh, thank you, Angelis. Coherent and conscious evolutionary. Yes, that's what we want. Bizony, ilyenek evolucionarios conscientes y coherentes. Eso es lo que queremos. All right. Those of you that are new here and you're on Zoom, make sure that you have clicked on the that says all panelists and attendees. Y aquellos que están aquí en Zoom, asegúrense de seleccionar en el chat todos los panelistas y asistentes. Állítsák be úgy a chatboxot, hogy mindenki láthassa a kommentjeiket. Go on YouTube, go online. It's a big cycle change for us for about 7 years. Az Uránusz belépése a Bikába egy nagy-nagy esemény, tehát nagyon sok helyen lehet róla olvasni, akár az interneten, YouTube-on, ez egy nagy változás. And I wanted what we do today timed with that new cycle beginning so that we can really maximize the new energies. Szerettem volna összehangolni ezzel a ciklussal, hogy maximálhassuk ezeket az energiákat, legjobban kihasználhassuk őket. Just loving us, good to have you all here. And those names I don't say, just say your name. It puts it right into the collective that we're creating here. Bueno, y aquellos nombres que no digo, por favor, digan su nombre porque esto aporta al colectivo que estamos hiszen úgyis bele lehet őket a kollektívbe helyezni. Because I need it. De vegyünk egy mély levegőt, profunda porque yo la necesito. And let's go to our PowerPoint, please. És most nézzük meg a PowerPoint bemutatónkat. All right. So if you take a look, universal presence, we now have the heart throughout the whole lattice. Ha megnézitek a képet, az egyetemes jelenléttel kapcsolatban, a szív most már az egész hálóban felmerül. Én ezt szárnyakként is látom. All right, let's go to the next slide, please. Következő kép. So I talked about the ponds. Beszéltem ugye az agytörzs részét képező hídról. A pons az a latin szó, arra, hogy híd. And in the brain, the pons, it's a horseshoe-shaped structure, and it's absolutely important for us in our life. Az agyban pedig ez egy lopatkó kinézetű, és nagyon-nagyon fontos.
a jobb és a bal agyfélteke közötti érzékelő Now, I also always saw this energetically as an egg-shaped organ and that it was opening. Én ezt energetikai értelemben mindig tojás alakú szervként láttam, amely megnyílik. And when I looked at it energetically, it had this egg shape to it, but we're now ready to talk to our pawns. Y yo siempre lo veo que está envuelto en esta forma de Tehát ilyen megnyíló formában y ahora láttam yo veo ezt, que está listo ami para azt que le jelenti, hablemos. hogy készen áll arra, hogy beszéljünk hozzá. To speak to your whole body and to speak to this part of your body about what it means to live and practice your mastery in your daily life. Titeket is arra kérlek, hogy beszéljetek az egész testetekhez, és ehhez a részéhez is a testeteknek, hogy mit jelent. Mit jelent a mesterlétben élt életet élni. And signal that you are ready to be able to take an accelerated leap and open even more. Y luego háblenle a su naturaleza innata y denle la señal de que están listos para tomar un salto acelerado. Egy ilyen felgyorsított ugrásra. Energies through your body that will also stimulate the new chemicals of enlightenment. Para activar las energías de su cuerpo que también van a estimular los nuevos químicos de la iluminación. A megvilágosodás új vegyületeit is stimulálhatjátok. A saját kelyhetek vagytok. Mindannyiatokban ott van ez. And it's interesting, this is going to be a journey that we do together where I have 3 meetings and then we take a week off to integrate everything, and 3 times of activations, and we take off again. És ez a sorozatunk, ez az új sorozat olyan lesz, hogy 3 találkozunk lesz, utána 1 hét szünet, megint 3 találkozó, megint egy hét szünet, hogy legyen az aktiválásra idő és lehetőség. Energy and also the chemicals of enlightenment, the secretions of the sacred secretions, we're going to work with this until the month of August. We have this journey. Tehát ez az út előttünk egészen augusztus végéig tart, a fizikai testtel való munka, a testünk megszentelt kiválasztódásaival vagy váladékaival való munka. Az aktiválások 4 különböző rendszere vár majd ránk. Out there as much as we possibly can. És ehhez az összehangolásokat is megkapjátok majd, hiszen láttam, hogy mennyire fontos minél gyorsabban ezt átadni másoknak is. So Peggy Doig, who is a scientist, she writes here a bit of science. Peggy Doig, aki tudós, ír itt egy-két információt. And I recently heard the term this week called a citizen scientist. Nemrég hallottam ezt a kifejezést, ami azt jelenti, hogy polgári tudós. What I like is that I used to call myself a wannabe scientist. Én magam nagyon szeretem a tudományt, és úgy is szoktam magam hívni, mint aki tudós szeretne lenni. And now what we can call ourselves are citizen scientists. We're willing to be educated as much as we can. Most pedig polgári tudósoknak is hívhatjuk magunkat, hiszen készen állunk arra, hogy többet tanuljunk. Absolutely. So yes, it's within the brainstem. The pons is located within the brainstem. Thank you, Peggy. Az agytörzsben található ez a híd. Right. So we're going to work with that today, and it has to do, this is what I was looking at, was the communication and the energy of communication, but she also points, okay, so wait, go ahead. Y lo que estábamos hablando acá es que arról beszélünk, ugye, hogy, és ezt hangsúlyozni is szeretném, hogy ez a szerv a kommunikációban van nagy szerepe. De Peggy azt is mondja, hogy a hallás, ízlelés, lélegzés és az egyensúly
kontrolljában is. And Lorraine says, no one is too young or too old to learn. Absolutely. Így van, Lorraine, senki sem túl fiatal vagy túl öreg ahhoz, hogy újat tanuljon. Teljesen igaz. There's the pawns. I want you to be aware of that. We're going to do some tapping at the back of our head and tapping down to our shoulders and back again when we work with this. Amikor majd ezzel a híddal dolgozunk, tappinget és ütögetést fogunk alkalmazni a nyakszírtnél, a vállnál. Így fogunk szólni ehhez a hídhoz. All right, so let's go. So everyone take a deep breath. Vegyünk egy mély levegőt közben. Pay attention to how this feels to you and what it means to you. Figyeljetek oda, hogy ez mit jelent számotokra, és mit éreztek közben. Again, your communication is, I'm ready. I'm ready for my evolutionary leap to generate more, the new chemicals of enlightenment. Tehát közben a kommunikálásotok ugye az, hogy készen állok erre a fejlődésbeli ugrásra. And then just simply allow your innate intelligence to do what is appropriate for you. És engedjétek meg a vele született bölcsességeteknek, intelligenciátoknak, hogy elvégezze, ami helyes számotokra. Tehát hasonlóan, ahogy a kezeteknek tudatában vagytok, az agyban lévő hídnak is legyetek tudatában. Visszatérünk a képekhez. All right, let's go to the next slide. Következő. Your spine. You're all familiar with this and the spinal cord. Ismerhetitek ezt már, a gerincoszlopot? I remember one of the first things I learned about the spinal cord, that it's gray and white matter mixed, and for some reason I think that's really important. Amit először megtanultam a gerincoszlopról, az az volt, hogy ez szürke és fehér állomány keveréke, és hogy ez valamilyen okból kifolyólag fontos. And we'll work with the consciousness of the spine and work with a few of the energy centers front and back, but to be aware of your spinal cord is what I'm asking you to be aware of here. És kérlek, hogy legyetek tudatában, vagy figyeljetek a gerincoszlopra is, hiszen ezzel is fogunk dolgozni, valamint az elől és hátul található energiaközpontokkal is. És ugye ebből sugároznak kifelé az idegpályák, beleértve a bolygóideget is, amivel szintén fogunk majd dolgozni a sorozatban. This morning she was massaging her shoulders and she felt something moving up in her neck. Yes. Oliva pedig azt mondja közben, hogy reggel a vállát masszírozta, és valamit érzett, hogy felfelé megy a nyakán. This is an acceleration of that sweetness within of awakening and being present. Ez az ízlelésben is megnyilatkozik majd. Ez azt is jelenti, hogy készen állunk ennek az édességnek a felébresztésére. Es una kundalini contemporánea. Ez a jelenlegi kundalini. Coming down through the spine, through the legs, all the way through to the feet and to your center below. Ma pedig azzal az energiával fogunk dolgozni, amely fentről indul el egészen le a lábakon át a lábfejig, és az alá is. We will be working with the energy coming back up through the body, but it's going to be step by step. És egészen augusztus végéig ilyen energiákkal fogunk dolgozni, fentről lefelé is, de ez egy fokozatosan fogjuk ezt megtenni. Mindig azt mondom, ugye, hogy a Földből és a csillagokból születtünk. Ez is majd segít nekünk abban, hogy ennek a jelentésnek még inkább a tudatára ébredjünk. Let's go to the next slide, please. Következő kép. Alex Gray. Ez Alex Gray egy képe. I love this illustration. There's this one and the other one that shows the fibers of light and energy. Nagyon tetszik nekem ez az illusztráció is, és van egy másik is, amely a fény és energiahúzalokat mutatja. Long time ago.
Emlékszem, amikor először láttam, sok évvel ezelőtt. Yes, and Rita, you remember me showing this? Yes, I used to take his book with me wherever I went. Mindenhova magammal vittem a könyvét is. La llevaba conmigo donde sea que fuera. And I remember the first time I saw this, I thought, oh my God, I'm not crazy. Amikor először láttam, azt gondoltam, hogy te jó ég, nem vagyok mégsem őrült. Mert ilyesmi dolgokat látok. And then my second thought was, well, or at least there's another person who's as crazy as I am. A második gondolatom pedig az volt, hogy na legalább van még egy ember, aki olyan őrült, mint én. Yes, it is. It's in the Sacred Mirror Gallery. Yes, Maria, it's beautiful. Igen, Mária, ez a Szent Tükör galériában található. A good kind of crazy, just enough. Yes. Igen, ez a jó fajta őrült, éppen eléggé őrült. I'm so grateful for his work, and this to me is also your universal presence. Nagyon hálás vagyok a munkájáért, számomra ez is az egyetemes jelenlétet képviseli. This is where I see a lot of those fibers and light and this movement all around. This is how you look. Ilyesmiket látok, a fény és energia húzalait, így látlak benneteket. And as we speak to these physical bodies, we're going to generate more of this light and energy. És ahogy a fizikai testünkhöz beszélünk, egyre többet generálunk ebből az energiából is. Végre egy új ciklushoz érkeztünk, amely fontos ezekben a változó időkben. So there's the lattice. It's a 12-centered 12 energy centers within this lattice that we work with. Itt pedig a háló látható, amiben 12 energiaközpont található, és amikkel dolgozunk. And you can see it through the center there, that becomes 13, and that makes the quantum difference in this system, in your energy anatomy. És ebben a rendszerben, ha hozzáadjuk a 13-at, ami ott a középen futó magenergia, és ez ettől válik kvantum energiát képviselővé. És így látlak benneteket nagyon tisztán. Ez az én specialitásom, az univerzális kalibrációs háló. Good, good, good. And let's go to the next, please. Következő. Heart of the universal human. That was our first connecting with this universal energy that we did together. Az egyetemes ember szíve volt az első, amellyel hozzákapcsolódtunk ehhez az egyetemes energiához. Many of you took this activation and you're able to give the activation to others. Többen elvégeztétek ezt az aktiválást, és át tudjátok adni másoknak is. Let's go to the next, please. A következő. The solar plexus. A napvonat központ. Okay, and the heart in the solar plexus. És a napvonat központban található szív. Szív. The heart that we know is here in the heart center in the solar plexus, part of the heart of the universal human. Ez is az egyetemes ember szívének a része, hogy az napvonat központban is ott van egy szív. All right. And I'm laughing because I'm seeing more of you who have arrived, and I just can't help it. Hi, Clemens. Hi, Lucia. Hi. Közben látom, hogy mások is még csak most érkeznek, és nem bírom ki, hogy ne köszöntsem őket. I'm so happy you're all here. Nagyon örülök, hogy mindannyian itt vagytok. And Beecham. Good, good. Let's go to the next slide. Következő kép. Take a deep breath, please. Megint csak mély levegő. And again, the universal calibration lattice, the figure eights. And this is through your crown, just through the third eye, the crown, and to the center above. Y acá está el entramado de calibración universal. Itt az univerzális kalibrációs háló felső része és a 8-as mintázatok. Let's go to the next slide. La siguiente. Következő. And there is the heart of the third eye. És itt van a harmadik szem szíve. So we wanted to remind you of the heart of the universal human. Emlékeztetni szerettünk volna benneteket az egyetemes ember szívére. És ugye megvolt az egyetemes elme fúzió is, most pedig az egyetemes jelenléttel dolgozunk. Következő kép. I like to use this.
as a way of saying, bring the grace all the way through your own life and into the world. Szeretem ezt használni, kifejezni azt, hogy az egész minden áldást hozzunk be, az egész életünkbe, és még onnan is tovább. Okay, let's go to the, and Carol's here. Okay, let's go to the next. Következő. Oh my gosh. Thank you, Barbara, so much. Okay, I do many things to prepare for these events, especially to receive the energy. Nagyon sok mindent csinálok, hogy felkészüljek egy ilyen alkalomra, hogy az energiát befogadjam. Really with my physical body. I like to do intermittent fasting. I do a lot of things to be able to get a clear vision and what's possible in that collective energy. Időnként böjtölök, és a fizikai testemmel is nagyon sok mindent teszek. Figyelek rá táplálkozással is, hogy az energiákat be tudjam fogadni. Now this is for all of us. So I want to share with you what happened yesterday, because this is what's happening with all of us. Szeretném megosztani veletek, hogy mi történt tegnap, mert ez mindannyiunk számára fontos. I was in final preparation to make sure the energies were running through my body in a way that I can transmit. Készülöttem arra, hogy a végső készülődésre, hogy az energia az egész testemen át tudjon haladni, hogy át tudjam őket adni. És a harmadik szemterületét figyeltem. The purple, it was all that beautiful golden energy that I see there all the time. És megvoltak a színek, amiket általában ott látok, a lila, az aranyszín. And then I saw a black sphere, exactly what you're looking at here. Utána pedig láttam egy fekete, sötét kört, hasonlót, mint a képen. Y estaba justo al medio de toda esta energía dorada. És ez az arany energia közepén volt. Azt mondtam magamnak, hogy ne ítélkezz felette, ne címkézz semmivel, hadd mutassa meg önmagát, hogy mi is ez. And I waited and waited, and it wasn't too long before it rolled away, like an image we have in front of a cave. És nem sokkal azután, hogy vártam és vártam, egyszer csak elhengergedett, ugyanúgy, mint egy barlang elől. Resurrection and new life and understanding what regeneration truly is. Ez ugye a feltámadást jelképezi, la regeneración, és azt a regenerálást, y una comprensión de lo que la regeneración significa. Ami, hogy mit is jelent. Nowhere in this, yes, it was very clear. It was a resurrection energy of what I understand as the Christ energy, Clemens. Yeah. Igen, valóban ez a feltámadás energiája volt, ahogy én a Krisztus energiának érzékelem. Nowhere in this material that I sent you did I mention the claustrum, because I wasn't sure. És el kell mondanom, hogy a kiküldött anyagban sehol nem említettem a klaustrumot, vagy magyarul a zárat. De fogunk erről is beszélni majd később. That's a very thin sheet of gray matter, and it's part of the brain, and it spans both sides, and it's got very important functions physically and metaphysically. Ez nem más, mint egy vékony szürke állomány az agyban, mindkét agyféltekében, és nagyon nagy jelentőséggel bír fizikai és metafizikai értelemben is. This is not tied to a religion. This is tied to a level of consciousness we were told that could be ours. Ez ugye nem kötődik semmilyen valláshoz. Ez a tudatosság egy szintje, amire készen állunk. És amit láttam, és ahogy értelmezem, az az, hogy ez a barlang szikla, vagy ez a függöny fátyol, elhúzódik.
És igen, nem voltam benne biztos, mármint ebben a zár dologban, hiszen azt szoktam tanítani, amivel kapcsolatban már saját tapasztalatom volt, de majd most együtt tapasztaljuk meg. Tehát ilyesmivel is fogunk foglalkozni. Mert nagyon jóra építettünk, és a végtelen szeretet szolgált ehhez alapul. Yes, and the corpus claustrum, that also provides connectivity between the two halves. Yes, BJ, and that I also have acknowledged. Yes. Y sí, BJ, el cuerpo calloso también entrega conectividad entre los dos hemisferios. Valóban, tehát a két agyfélteke közötti kapcsolatot is ez felöleli. Be aware that we are able to raise our resonance through, remember, we are carbon, crystalline, chemical, electrical, and light. És tehát ne feledjük el, hogy szén alapú, kémiai alapú, krisztallin, kristály, elektromos, átalakító erejűek vagyunk. Y lo que estamos haciendo ahora es haciendo un puente entre lo químico y eléctrico az a kémiai és az elektromost kapcsoljuk össze, hogy nagyobb fényben legyen részünk. Y ya puedo ver que nos vamos a pasar 15 minutos por lo menos. Picit csúszni fogunk időben, már most látom. So what new doors are we opening? Milyen új ajtókat nyitunk meg? What are you ready to open inside of yourself? Mire állsz készen, hogy megnyisd magadban? Clean, clear, ready for new beginnings. Tiszta, tisztállátó, készen álló arra, hogy megnyisd magadban. And Peggy gives us again, claustrum, a thin sheet of neurons attached to the underside of the neurocortex in the center of the brain. And yes, suspected, yes, I saw that. It's suspected to be in all mammals, all mammals. Y Peggy dice, ez a vékony szürke állomány, amit ugye zárként ismerünk az agyban, ez igazából az emlősöknél mindenhol megtalálható. En el centro del cerebro, y que se sospecha que es el cerebro de todos los mamíferos. Sharon, well said. Ready to open the part of me that can inspire others to raise their awareness and consciousness. Y Sharon, que lo dice muy bien, que está lista para abrir esa parte de ella, que puede inspirar a otros a elevar su conciencia. Magasabb tudatosságra. Y al mismo tiempo poder elevar nuestra propia conciencia. Ezzel egy időben pedig a saját tudatosságunkat is emeljük. The activations for today. Hay mucho más que decir, pero creo nagyon sok mindent mondhatnánk még, de hát várnak ránk a mai aktiválások. Itt a következő képünk, ezzel fejezzük be az egyetemes jelenlét. Presencia universal. Your universal presence is respectfully requested. Az egyetemes jelenlétedre tisztelettel igényt tartunk. Let us do this beautiful energetic alignment. Let us touch one another. Tehát végezzük el ezt a csodás energetikai összehangolódást, érintsük meg egymást. 9 energiamintával fogunk dolgozni. We're coming into this new level of sacredness within our own physical bodies. Saját fizikai testünkben a megszenteltség egy következő szintjéhez érkezünk. Because we are now ready for this accelerated leap. Az energia pedig nagyon erős, mert készen állunk erre a következő ugrásra. Picit fel jobban még érintsük meg egymást. Mano a mano, solo un poquito más. There will be new meaning. Újfajta jelentést fog hordozni. Új megtapasztalást. Ahogy továbbra is emlékeztetitek magatokat, hogy a végtelen jelen van testetek minden sejtjében. DNS-etek minden rétegében. The presence of your infinite is in every cell. Oh, excuse me, light fiber of your being.
Y discúlpenme, la presencia del infinito está en cada fibra de luz de tu ser. Oh my. Everyone, would you please clear your throats? Kérlek, hogy köszörüljétek meg a torkotokat, mindannyian. Yes, it's the next level of empowerment, of peace-filled empowerment. Ez a képesítettség, a megtáltosítás egy új szintje, a békével teli. When we're saying goodbye to that which no longer is appropriate for us. És annak intünk búcsút, ami már nem szolgál bennünket. Okay. Time for you to claim more of your power. There's a holdback here. Itt az ideje, hogy igényt tartsunk az erőnkre. Van, ami még itt visszatart minket. Okay. Remember, all of the adjustments are according to your innate wisdom, your inner wisdom. You are saying yes to yourself. Minden változtatás saját belső bölcsességetek szerint történik. Ti mondtok igent önmagatoknak. Itt az idő, hogy a megvilágosodás új szintjére érjünk. Szabadság új szintjére vezet ez minket. Ezért vagytok itt. Készen álltok. It looks good. Okay, we've cleared, I think. Jól van, úgy tűnik, hogy megtisztítottuk ezt. In the energy of infinite love and in flow of universal presence, you're incarnating more of who you are. A végtelen szeretet energiájában az egyetemes jelenlét egy újfajta szintje áramlik be. There's a big letting go, a release. Valóban egy nagyfokú elengedés, kioldás történt meg. Ahogy azzal annak eredeti rezonanciájával hangolódsz össze, aki vagy. A felső központnál kezdjük. And we understand that we open to a resonance that we have been waiting for a long time. Egy olyan rezonancia ez, amire már nagyon régóta vártunk. For any of you who have had the energies that have tended to tear down all ways of being, you may now claim the blessings of that. Ha voltak olyan energiáitok, amelyek lesújtottak benneteket, most kérhetitek a belőlük fakadó áldást. Készen álltok ennek az új tudatosságnak a befogadására. You get to choose with greater clarity now. Nagyobb tisztánlátással választhattok. The clearing has been in the collective and for you personally. Ez a megtisztítás a kollektívben és egyénileg is megtörtént. Even as we do this journey together, there are old patterns that will still simply fall away. És együtt, kollektíven végezzük ezt, de mindig lesznek olyan minták, amelyek majd leválnak. Because of your light and energy, in the light of the new understanding, everything is clearer. Wow. Mert ebben az újfajta megértésben minden tisztábbnak tűnik, és tisztábban érthető. Everything you've done to this moment has been absolutely appropriate, not always easy, but absolutely appropriate. Amit eddig a pillanatig végeztetek, az mind helyén való volt. Nem könnyű, de helyén való és megfelelő. Ez a rezonancia már régóta várt ránk, ugyanúgy, ahogy mi is régóta vártunk rá. And now we're going to focus. The second pattern is on the pawns, and you may even find yourself doing this a little bit. The energy is moving through the back of the head. A második minta pedig ebben az agytörzsben lévő hídra fókuszálódik. Itt így is tehettek, hiszen hátulról érkezik.
Ez az első lépés a zárral való munkában. I'm going to ask you to tap the back of your head to be aware of the pons in the brainstem. Itt az agytörzsnél, a nyakszírtnél ütögessük, csak hogy ez a zár is tudatosítsa a dolgokat, majd lefelé a vállakhoz, és visszafelé is, felfelé, and back again, megint lefelé ütögetünk, and then just holding the hands in an open posture. Utána pedig ilyen széttárt karokkal legyünk. This is a very centered energy that you present here. Ez egy nagyon nagy középpontúsággal rendelkező energia. It's very caring, very powerful. Nagyon sok benne a törődés, és erőteljes is. You are ready to open to the new chemicals of enlightenment. It will have a domino effect throughout the entire physical body. A megvilágosodás vegyületeire fog kihatni dominó effektussal az egész testre. With it is an energy pattern of beautiful, peace-filled, enlightened energy. Békével teli, csodálatos energia ez. Brings about clarity and empathy with strength. Tisztánlátást és empátiát hoz magával. An empowered, empathic presence. Egy ilyen megtáltosító, empatikus jelenlétet. And now this energy pattern presents like wings. It's very beautiful through here. Most pedig csodálatos, mert ilyen szányszerű megnyilvánulást látok. Be more of who you are. Estás diciendo que sí a ti mismo. Te mondasz önmagadnak igent. Great. Continuing with this area. Még lehet folytatni ezzel a területtel egy kicsit. On the pons. Fókuszáljunk erre a zárra. It is the energy of infinite love that stimulates this organ. A végtelen szeretet energiája stimulálja ezt a szervet is. It is the remembrance of why you incarnated. Ez annak az emlékezete, hogy miért inkarnálódtál. And it is a reminder that it is now time to celebrate more. És arra emlékeztet, hogy itt az ideje, hogy ezt jobban ünnepeljük. And so Peggy says she feels like she's holding a sphere. Yes, it looks beautiful. Peggy azt mondja, hogy olyan érzése van, mintha egy nagy gömböt tartana ott. Valóban csodálatos. Feels the cells receiving a crystal energy. Susanna pedig azt mondja, hogy mintha a sejtek kristály energiát fogadnának be. And the sweet smell of pineapple. This is your enlightened energy at work. Beautiful. És az ananász édes illatát is érzik néhányan. And Susanna, if that is what you have smelled, I would suggest that at another time you eat the pineapple in a very conscious way. Susanna, ha valóban ezt tapasztalod, akkor egy másik időben valóban nagy tudatosan fogyasz el ananászt. Y sigue habiendo despeje en el área de la garganta y un fortalecimiento en el área de la garganta. Honor yourselves. Take your voice back. Tiszteljétek magatokat, vegyétek vissza a hangotokat. Accept more of your power, it belongs to you. Fogadjátok el jobban az erőtöket, mert hozzátok tartozik. A minta szerint ezek vagytok teljességetekben. You can do this. We can do this. Meg tudjátok ezt tenni, meg tudjuk együtt tenni. And so now let us focus and visualize the spine through the spinal column. Most pedig képzeljük el az egész gerincoszlopot. Let us visualize this light and energy radiating from the spine through our throat center. És képzeljük el, ahogy a gerincoszlop energiája és fénye a torkközponton keresztül sugárzik. So the activation begins at the center above. We are going to continue to talk to the pons.
Tehát maga az aktiválás ugye a felső központnál kezdődik, közben a zárhoz beszélünk, azt mondjuk neki, hogy készen állunk, utána pedig folytatjuk a gerincen keresztül. Physical body. Physical body is your sacred temple. A fizikai test, a szent templomod. And I'm happy to say this again, Oliva. Accept more of your power. It belongs to you. És újra csak boldogan elmondom, fogadj el még több, még többet az erődből, hiszen hozzá tartozik. In this area, and it took some time for us to move it through, but I believe we have completed what we needed to do here. Úgy gondolom, hogy ez a nagy köhögés is ezzel volt kapcsolatos, hogy nagyon sok behatároltság, szigorítottság volt ott, de úgy gondolom, hogy most már kitisztítottuk. For you to see now why you're here, what you have to give. Ott van az a megértés, hogy miért is vagy itt, mi az, amit adni tudsz. And to see what is doable, to go beyond the frustration into what is doable now. És hogy tovább lépve a frusztráción, megláthassd azt, hogy mi az, ami megtehető. Just in case there was any frustration. Ezt csak azért mondtuk, ha esetleg volt ott valami frusztráció. For those of you that don't have the frustration, don't accept it. It's good. Ha nincs frusztráció, akkor ezt nem kell elfogadni, akkor az nagyon jó. This is wonderful. You have worked hard. You have definitely made a pattern to be able to receive who you are in this level of awakening. És valóban ti hoztátok létre ezt a mintát nagy munkával, hogy elérjetek oda, hogy készen álljatok erre az új szintre, ennek befogadására. Sharon is experiencing pressure in the ears and buzzing. So you're working here, Sharon, and it's connected with your heart, and you're clearing so you can hear more clearly. Sharon azt írja, hogy ő a fülében érez nyomást, és ilyen mindenféle hangokat. Itt ehhez kapcsolódik ez is, hogy jobban hallhass. And we are, Peggy, we are resolving some of those negative electrical charges. This is a very significant part of our journey. Thank you. És valóban Peggy, nagyon fontos része ez az utunknak. Nagyon sok negatív elektromos erőt tudunk itt kioldani. Ez is a gyakorlat része és öröme egyben. Y sí, eso es llevar esto a la práctica. And that's why you want to feed yourself the next level of enlightenment, and it actually comes into the physical body. Some of you may start to taste it in your mouth. És ezért akarjátok magatokat etetni ezzel az új szinttel, a megvilágosodás új szintével, és esetleg érezhettek is újfajta ízeket. I'm seeing changes of habit. This is why we have a longer period of time together with this work. És talán új szokások is, vagy változások is bejönnek majd itt, ezért is ez a sorozatunk ilyen hosszas, hogy legyen idő mindenre. This is contemporary Kundalini. It's for everyday life. It's for all the details of why you're here and what you do. Ez napjaink Kundalini contemporáneo, es para los detalles de tu vida, arra szolgál, hogy az életed részleteivel, apró részleteivel tudj foglalkozni. And we will do more with the vagus nerve, but we're looking at the heart and the high heart centers together. Vamos a ver el patrón 4, vamos a trabajar más con el medio vago, pero acá estamos viendo el punto corazón y alto corazón de a szív és a magas szívközpontokkal is. So, from the pons, through the spinal cord, through the throat, and through the heart and the high heart center, front and back. Desde el puente, a través de la columna, a la garganta, al corazón y a tu corazón, por delante y por detrás. Again, tap at the back of your head, please. Nuevamente, tapping en la parte de atrás de la cabeza. Trusting innate intelligence that what is appropriate is what will come about. Y confiando en la inteligencia innata que lo que va a surgir es lo que es apropiado. To the shoulders, please. A los hombros, por favor.
majd vissza, the hands on the heart if you'd like. Utána pedig a kezet a szívre lehet helyezni. And here's your pattern. És itt a minta. You are finally making peace that you know that you can channel through this higher resonance of who you are. Végre valahára békét kötsz azzal, hogy valóban tudod, hogyan közvetítsd ezt a magasabb energiát. You are nurturing your physical body from within with the appropriate secretions, hormones, fluid of awakening. Önmagad a testedet táplálod belülről ezekkel a kiválasztásokkal, a váladékokkal, hormonokkal. Mindig azt mondom, hogy a megvilágosodás vegyületei bennünk vannak. And little by little we've been learning how to bring them through our body. Now we take a big leap. És lépésről lépésre apránként tanultuk, hogy hogyan hozzuk elő a testünkben ezt, most pedig nagy ugrást As you nurture yourself first, just your very presence will nurture others. Al nutrirte a ti mismo primero, tu sola először saját presencia va a magadat nutrir a tápláld, otros. majd a And jelenléted together we have másokat been is practicing what táplálni it fog. means to direct our energy consciously. Azt tanultuk, hogy hogyan irányítsuk tudatosan az energiánkat, energía conscientemente. To live energetically aware. hogy energetikailag éber tudatban éljünk. There's much more clarity to come, and the time of great conflict is finishing. Hay mucha más claridad por venir, Nagyon y los még több tiempos de grandes tisztánlátás fog conflictos érkezni, se és a están terminando. konfliktus ideje The great véget ér. evolution is here. A nagy kibontakozás eljött. You're part of that. Y eres Ti is a parte de része ello. vagytok ennek. Let us go to the solar plexus, please, your sense of self. Y ahora Most vamos al lépjünk plexo tovább a solar, por favor, su napfonatközpontba, sentido az del ser. önvaló érzethez. So again, from the pons through the spinal cord. Tehát Nuevamente, a desde el zártól puente, a través de la a columna vertebral. gerincoszlopig, And there was a release that brought it right through to the throat for a very strong clearing. itt történt meg egy nagyon erőteljes tisztítás, kioldás a torkon át, para un gran despeje. And then through to the heart and high heart center. innen pedig lefelé mentünk a szívig és a And then magas through the szívig, spinal cord, and then radiating this beautiful light through the spinal cord, this gorgeous, pure, white and platinum light. ezt a csodálatos, gyönyörűséges, arany és platinum fényt pedig a gerincoszlopon keresztül You have sugározzuk. not only turned on the switch, you've turned up the brightness. Nem csak a kapcsolót kapcsoltátok fel, hanem magát a fényerősséget is. So here we are at the solar plexus. Y aquí Itt estamos, en el vagyunk a plexo solar. napfonatközpontban, Again, a lot of tehát the old conflicts from old beliefs are gone. Y los régi muchos de los hiedelmek, viejos régi conflictos, de las konfliktusai viejas creencias ya no eltűntek. están. Give yourself permission to be. You have a right to be in the state of consciousness. Adj Date engedélyt permiso magadnak, de hogy ser. legyél Tienes derecho a estar en ese Jogod estado de van conciencia. ebben a magasabb This tudatosságban opens való up létre. new levels of freedom. We've A said this szabadság új before, szintjeit stronger nyitja now. ez meg. Esto Régebben abre is nuevos mondtuk niveles már de ezt, libertad, lo hemos dicho antes, y ahora es más fuerte. de most még erősebb. Good. Good. Lucia says, no more time for conflicts. Too busy with enlightenment. Azt mondja Lucia, Y nincs Lucía már dice idő que no a hay más tiempo para konfliktusra, conflicto, que está túl elfoglalt muy vagyok a ocupada en la iluminación. megvilágosodással. In the light of what we do today, you will see very clearly patterns that it's time to just let them go. Without guilt, there's a lot of illumination here. Nagyon Y sok van a a empezar a ver que hay megvilágosodás patrones itt, que se van a ir sin culpa. Van a ver que hay bűntudat mucha nélkül iluminación vannak aquí. dolgok, amik An csak illumination and el kell, hogy enlightenment that brings tűnjenek. you to your next levels of freedom to express. És Y esta éppen ez iluminación te fog a lleva a szabadság nuevos következő niveles de libertad szintjére para elvezetni, expresar. hogy jobban ki Okay. tud And magad Christina, fejezni. the cold, you're cleaning. You're busy cleaning and clearing very quickly.
Krisztina pedig a hideg azt jelenti, hogy tisztogat, nagyon elfoglalt vagy azzal, hogy tisztogass. Többen közületek forróságból a hidegbe, forróságból a hidegbe váltatok. Tudom, így történt, így nálam is. De kiegyenlítődik ez majd, és jó érzés lesz utána. Okay, Angelis, you're doing beautiful. Trust your innate wisdom, your inner wisdom. Bízzatok a saját belső bölcsességetekben. You're doing beautiful. Thank you. Good. Nagyon, nagyon jól csináljátok. Okay. So we have the heart of the third eye, the heart centers, and the heart of the solar plexus, your sense of self. Itt van tehát a harmadik szemszíve, a magas szív, szívközpont és a napvonatközpont szíve. Mindez pedig az Uránuszból érkezik, hiszen arról ismert, hogy egy ilyen villámcsapásszerű szimbóluma van. A zárból, a hídból, a gerincoszlopon át olyan, mintha egy csodálatos, fényes fény oszlop lenne. Mintha belül majd máshogy látnád a dolgokat. És az észlelésed megváltozik, jobbra fordul. Okay. Let's go to pattern number 6, sexual creative center. Most pedig tovább megyünk a következő, a 6-os mintához, a kreatív központban. There's been a lot of letting go over these years, in these cycles, in lifetimes. Nagyon sok elengedésben volt részünk az elmúlt életöltökben. Time to fill again. Most itt az ideje, hogy újra töltekezzünk. And Ilse feels a cold, fresh breeze. That is your being radiating in that way. Ilse pedig friss szellőt, hideg szellőt érzékel. Ez te vagy magad. Aki újra megtölti önmagát. It's your divine drive, multidimensional manifesting. Tehát a kreatív központnál és a gerincalapi központnál vagyunk, az isteni lendület, hajtóerő, ez a multidimenziós manifestálás. There's a confidence here. The pattern looks nice and coherent. There's a confidence so that you may move forward in the expression of who you are. A magabiztosságról beszél ez a minta, koherens, magabiztos, hogy tovább mehetsz azzal, aki vagy. A megvilágosodás vegyületei benned vannak, táplálni fognak, és meg is fognak újítani. Megvilágosítanak. They've been present, but now they will start to flow with more regularity. Eddig is már ott voltak, de most nagyobb folyamatossággal fognak áramlani. And that is what we've been waiting for. This is a quantum leap. Erre vártunk, ez az a bizonyos kvantumugrás. Finally, there was a lot of tension here in the throat, up to the jaw area and the back of the neck, and this is releasing. We've just begun. Még csak most kezdtük, nagyon nagy feszültség volt itt a nyak két oldalán, egészen az állkapocsig, nyak hátsó részénél, de ez most relaxálódott. 7-es minta, lábfej. Tehát képzeljük el az fizikai testet, a hidat, és a gerincoszlopot, és ahogy csak tudod, magát az idegrendszert is képzeld hozzá. Observe the expansion of your consciousness and your universal presence.
Figyeld meg tudatosságod kiterjedését, egyetemes This is where you come into those levels of empowerment, where you are present and we say, hold your power, and you do in great truth. Y ahí es donde entramos en este nuevo nivel de empoderamiento, a szint, a megtátosodás egy következő szintje, ahol azt mondjuk, hogy tartsd meg The nervous system is another way that you communicate energetically. Az idegrendszer egy másik módja a kommunikálásnak, so as these precious drops of the fluids of enlightenment are within you, they regenerate the entire being. És ahogy a megvilágosodás váladékai megvilágosítanak, regenerálnak egész lényedben. És ez megengedi, hogy még többet inkarnálja abból, aki vagy. And yes, as Carol shared, she's finding that even in the middle of chaos, she's able to hold her peace. És ahogy Carol is írja, a legnagyobb káosz közepette is képes a békéjét megtartani. There's this wonderful dance of chaos and coherence here. A káosz és koherencia csodás tánca van most itt. And you're able to take part in it with greater strength and presence. És jobban részt tudtok ebben venni, nagyobb tisztállátással, jelenléttel, erővel, mivel tanultok. Feel your feet, feel the confidence through your entire being. Érezzétek a lábatokat, magabiztosságot az egész lényetekben. Quiet confidence in your own presence. Ez a saját jelenlétetekben lévő csendes magabiztosság. It's a deep strength. Ez egy mély erő. Pattern is strong. Very happy with it. Nagyon erős ez a minta, és elégedett vagyok vele. Let's take a look at the center below. Most nézzük meg az alsó központot. So in the contemporary Kundalini, we become aware that the Kundalini actually starts in the earth, moves up through our body in that way. Napjaink Kundaliniében észrevesszük, hogy a földből érkezik a lábaktól, a egész testen át. The Kundalini is connected to the earth. Tehát a földhöz kapcsolódik ez a Kundalini. So we've worked with this downward flow of energy today. Tehát a lefelé áramló energiával dolgoztunk ma. Opening the channels for you to incarnate more of who you are. Carbon, crystalline, chemical, electrical light. Hogy azokat a csatornákat nyissa meg, akik vagyunk. A szén, kémiai, kristály, elektromos és fény csatornákat. For you innately know this brings about greater freedom. Saját belső akaratodból inkarnálsz most többet abból, aki vagy, mivel ez egy beleszületett bölcsesség és szabadság. And Lucia writes, Christ all in, and that reminds me of something when we used to play tag when we were kids. Lucia pedig játék a szavakkal, a kristályból a Krisztusra asszociál. Ez pedig engem egy régi gyermekjátékra emlékeztet. As we finished the game, we used to say, "Ollie, ollie, in free." Amikor azt a játékot befejeztük, azt szoktuk mondani, "Olli, olli a szabadságban." Let us say to one another, Ollie, ollie, and free. It's time. Ezt mondhatjuk egymásnak is. Olli, olli, a szabadságban, itt az idő. The hesitation to incarnate has kept us at certain levels. Az inkarnálódásban való kételj egy bizonyos szinten tartott bennünket. Others would say we co-created that ourselves. Vannak, akik azt mondják, hogy ezt mások rakták ránk, mások azt mondják, hogy ezt mi valóságteremtettük együtt.
En este momento, al tocar la tierra, todo el camino hacia tu centro de abajo, a földet érsz minden egyes úttal, y has empezado el proceso de la generación de los nuevos químicos de la iluminación dentro a de ti. megvilágosodás új legyületeivel. Érezd az energiát a lábakban, a lábfejvekben, az alsó központban. With the energy I see, the best way I know how we can express it is I would invite each one of you to say this with me. Y estoy muy contenta con la energía que veo y la mejor forma que creo que la podemos expresar es invitándolos a decir esto conmigo. Velem, hogy ezt the energy of ünnepeljük infinite love. A végtelen szeretet energiájában. I am alive. Estoy viva. Élő vagyok. I am electrical. Elektromos. I am transformative. És átalakító erejű. The ninth pattern, just to radiate this energy. A 9-es minta pedig, hogy ezt az energiát sugározzuk kifelé. To honor how the physical body is put together to tap and speak to your pawns. Megint csak megtisztelve azt, hogy a fizikai test össze van rakva, beszéljünk a hídhoz, a vállakon, és az egész gerincoszlopon keresztül, és az idegrendszeren át is mindazt, amit érezni tudsz általa, az alsó központhoz. Give yourselves permission to generate from your own chalice the chemicals of enlightenment that are yours in this time of change. Adj magadnak engedélyt, hogy saját kejhedből generáld a megvilágosodás vegyületeit, amelyek a tiéd. Azért vagyunk itt, hogy erre a szintre ébredhessünk. Legközelebb a tobozmirigyjel és az onnan alakuló híddal, ami az agyalapimirigyhez vezet, azzal dolgozunk, a talamusszal és a hipotalamusszal. And today's generating of the chemicals of enlightenment will open receptors of this energy. A mai alkalmunk pedig receptorokat fog megnyitni. Va a abrir receptores de esta energía. Because you've asked for it. Porque tú lo mivel ti kértétek ezt. You're ready to birth yourself anew. Mert készen álltok arra, hogy újra szüljétek magatokat. And here we are. I see 12:22. I see 22:22. I see you're putting in your times from around the world. Közben látom, hogy beírjátok, hogy hol hány óra van, 12:22, 22:22. 21:21, 3:22, great. 21:21, 3:22. Your energy is becoming brighter, stronger, more inspiring. Az energiátok fényesebbé, erősebbé és inspirálóbbá válik. We've created a collective energy pattern here to support us in these steps. Kollektív energia mintákat teremtettünk, hogy támogasson bennünket. Steps are this quantum leap, this awakening at a physical level for the chemicals of enlightenment to come to the next potency of what is possible. Y los pasos son para que los químicos de la iluminación hogy a megvilágosodás vegyületei nagyobb szintű potenciáljukat elérjék. Talk to your physical body and allow your innate intelligence to regulate what is going to be right for you. Beszéljetek a fizikai testetekhez, és engedjétek, hogy a vele született intelligenciátok megítélje, hogy mi lehetséges számotokra. It's a new, remember the bandwidth of emotions, the new bandwidth of emotions.
Emlékeztek-e az érzelmek új sávszélességére? As we work with these chemicals of enlightenment with the generating this new state of consciousness. Ahogy ezekkel az új megvilágosodás vegyületeivel dolgozunk, there is a level of deep satisfaction and peace. A nagy megelégedés és béke szintje bontakozik ki. Mindannyian egyetértettünk abban, hogy itt legyünk ebben az időben. Right as we get ready with Uranus entering Taurus, let us choose to imprint the knowledge and intelligence we now have into the collective. És most, ahogy az Uranus belép a Bikába, képezzünk egy lenyomatot a tudatosságban, a kollektívban. Kimondva azt, hogy tudjuk, kik vagyunk, többet tudunk abból, hogy kik vagyunk, hiszen már megtanultuk. Para asegurarnos los unos a los otros, biztosítsuk saját magunkat, egymást, az egész Földet, arról, hogy készen állunk erre a következő ugrásra, és hogy ebben ott az áldás számunkra. Hogy érzitek magatokat? Beautiful, marvelous. Indeed, a universe filled with love and light. Good. Hermoso, maravilloso, un universo lleno de luz y amor. So this is just a taste of what we're doing. We're going to start really turning things up as we start next week. We'll go into the activation. Tehát ez most csak a kezdet volt, jövő héten feltekerjük a hangerőt, ahogy folytatjuk a sorozatot. And not only will you learn the activation, but you're also going to learn the alignment so you can give this activation and alignments to others. És nem csak az aktiválásokban leszel benne, hanem az összehangolásokat is megkapod, hogy másoknak is át tud őket adni. Megérkeztünk ahhoz a ponthoz, hogy a nagy kibontakozás eljött. Továbbra is azt tanuljuk, hogy mit jelent energetikailag éber életet élni. And in honoring each one of you that are here today, thank you for saying yes to yourself. És megtisztelve mindazokat, akik ma itt vagytok, köszönet. This old pattern that was stuck here, that's gone. Ez a régi minta, amit itt volt leblokkolva, már nincs. I remember that. We are the ones we have been waiting for. Mi vagyunk azok, akikre vártunk, tetszik ez nekem is. We are the ones we have been waiting for, indeed. Mi vagyunk azok, akikre vártunk valóban. Thank you each one of you for your comments and for taking part today. Köszönet, hogy részt vettetek, köszönet a kommentjeitekért is. Enjoy the replay and take time to experience what we're proposing here. It's time to generate more of the chemicals of enlightenment within you. Majd élvezzétek a videófelvételt is, hogy még jobban átérezzétek, hogy miről is van itt szó, a megvilágosodás vegyületeiről beszélve. Not only your evolution, but you can share it with others so they can continue to do their acceleration. Nem csak saját evolúciódat, fejlődésedet gyorsítod így fel, hanem másoknak is, másokkal is megosztod azt, hogy felgyorsítsák. Come up on Wednesday and we have this new cycle change. We're feeling it now. Szerdán érkezik ez a nagy ciklusváltás, amit már ugye most is érzünk. Adj engedélyt magadnak, hogy megkapd mindazt az áldást, ami a tiéd. Csak tartsd a fényedet erősen, és meglátod majd, hogy mi történik. Picture your pons and your spinal cord as this beautiful rod of light. Tehát képzeld magad elé még egyszer ezt a zárat és a gerincoszlopot, és ezt a csodálatos fényoszlopot, és ezt generáld. My pleasure, Pei, always.
Köszönjük Time for this new Barbarának. birth. Itt az ideje ennek az újszülésnek. We've been doing little bits, but every once in a while we get to take a quantum leap. Apránként végeztük ezt már, de időnként kvantumugrást is meg kell lépni. And this is one of those times. És ez egy olyan idő. Okay, we've rolled back the stone, everyone. The light is nice and clear. Elgördítettük a nagy követ, minden fényes. Thank you, Andrea, for being here. Thank you, Graciela and David, and thank you, each one of you. Köszönjük Gracias, Andrea, por estar acá. Graciela, a David y a cada uno de ustedes. All right. See you next week. Nos vemos la semana que viene. Viszlát a jövő héten. Wow, look at this.